Drága hallgatók, azért csak volt értelme ennek a Facebook oldalnak, mert az ember gyorsan tud reagálni különböző sajtóközleményekre, jelen esetben arra, amit az egykori rádió, a Klassz FM most jelentetett meg néhány perccel ezelőtt, amiben egyetlen egy dolgot tudok mondani, vagy egyetlen egy szóval tudnám az egészet illetni, azt, hogy hazugság. A sajtóközlemény azt állítja, hogy azért nincs morning show holnap, mert én kijelentettem, hogy a tévés szerepléseimre akarok koncentrálni ezentúl, és minimalizálni akarom a rádiós szereplést. Ez hazugság. Én nem jelentettem ki semmit, én ma kaptam egy levelet, amiben az volt, hogy holnap már nem kell bemennünk a morning show-ba. Úgyhogy ezen kijelentésemet teszem egyébként Jani és Feri nevében is, drága hallgatók, reagálva a sajtóközleményre, hogy mi nagyon szerettük volna végig csinálni és kitölteni a szerződésünket, és tisztességesen, becsülettel elköszönni tőletek, és erre szerintem még lesz is lehetőségünk. Úgyhogy most nem is nagyon köszönnék semmit, csak annyit reagálnék, hogy ez a sajtóközlemény úgy, ahogy van, nem igaz. Nekem idén már nincs tévészereplésem, nem kívánom a rádiós szereplésemet minimalizálni, olyannyira nem, hogy még nagyobb erővel szeretnék rádiózni, ahogy eddig, és még jobb műsorokat szeretnék készíteni Ferivel és Janival, Annával, Zsüllel, Vikivel, Lacival, Julival és mindenkivel úgy, ahogy eddig. Egyelőre erről többet nem mondhatok, de figyeljetek bennünket, keressetek bennünket, nézzétek a Facebook oldalt, és kövessétek az eseményeket, mert nem sokára minden kiderül, de nem akarom minimalizálni a rádiós szereplést, úgyhogy ez sem igaz. Sajnáljuk, hogy így alakult, Feri Jani nevében is mondom, és nem sokára találkozunk, vigyázzatok magatokra!